Lettországban játszik az Energia Electronic együttesében. Viszont van például két fiatalember, aki az Ilves Tampere csapatát erősíti, igaz, csak az utánpótlás bajnokságban egyelőre nagyon fiatalok. 93-as, illetve 94-es születésűek. Közben az első magyar helyzet, az első magyar gól már is megvan a mérkőzésen. Vezet a magyar válogatott, szerencsére ez nem tartott sokáig, és hát még érdekesebb, hogy a negyedik sorunk Benk András az, ha jól láttam, aki befejezte az akciót. Tulajdonképpen a kapusnak a radarjáról lekerült a korong, ott volt a kapu mögött, meg pedig fonákkal beizmozta a hosszú oldalra, senki nem zavarta a csatárunkat, majd nézzék meg, ott a korong szabadon, visszafordul, nem is zavarják, senki rá nem csap a kezére. Ott lesz majd a korong szabadon, ráfordul, és a hosszú oldalra nem tudta már kinyújtani a bal mamutját, a lábvédőjét a kapus túloldal. A védő most jön meg fenéken csúszva. Hát ez egy eléggé rutin feladatnak tűnt Benk számára. Arra kell figyelni, amikor ráfordul, egy kicsit ráfordítsa az ütőt, nehogy kivágódjon oldalra. A csapatban 10 légiós kapus. Az első magyar emberelőny folyik már a pályán. Vas Márton hátul. Ladányi vissza Vasnak, lehet lőni is. Ott van még Horváth a kapu előtt. A szokásos variáció, ugye. Úgy tetszik, zavaróban a kapus előtt Horváth Balú. Majd megpróbáljuk kapáslövésre kihozni. Vas Márton, és ott az újabb gól. Hát ezt berakta, na. 2-0 a magyar válogatottnak, Vas Márton nagyon gyorsan kihasználja az emberelőnyt. 28 másodperc kellett a magyar csapatnak korban. Megduplázza előnyét a magyar válogatott. Hát Vas annyiban cáfolt rám, hogy lekezelte. Tehát ez viszont az, hogy le tudja kezelni, az a védőknek a lábmunkájától is függ, kinézi. És még ott egy kicsit akarás volt Horváth, hogy nézzék a 4-es számú, egyébként hátvéd, tehát ott oda megy, szépen ugrik egyet, mint egy zerge, és bement. Ezt mondtam neked oda meccs elején az emberelőnyöknek, hogy megkapjuk-e vagy sem. El lehet menni. Meg is lehet próbálni, ott az újabb gól. Gyakorlatilag Hári megismétli azt, csak éppen a másik irányba, amit ugye Benk csinált az első gólnál. Elmegy a kapu mögött, és behúzza a pakkot a hálóba. De azt kell, hogy mondjam, ezen a szinten ezek gyermetek hibák. Tehát ott jó, elhisszük, hogy Hári jól passzol, minden, majd tudod, sose fogja rálőni. Hát megkapta a kapu mögött, és onnan megy, senki nem támadja. Hol van a védekező négyszögnek az az alsó csúcsa? Szegény kapus, két méterről lövöldözünk rá. Persze nem sajnálom, csak így kollegiális szempontból. Helyzetfelismerés és óriási védekezés hiba, óriási helyezkedésbeli hiba. És hát szerencsére van olyan szinten a magyar válogatott, meg Hári János is, hogy az ilyen hibákat kihasználja. Megvan a magyar csapat harmadik találata. Kovács Csaba édesapját hallottuk ugye a szünetben. Ő tiszteletére játszik kettessel. Így van, ami azért ugye nem megszokott egy támadótól. Ajaj, hoppá, ez bent van. Nem tartott sokáig sajnos a litván előny. 12 másodpercet bőtt, átkorcsáztak Bálint előtt, és talán még hozzá is ért. Sarunas Kunasius a gólszerző. Hát becsületükre legyen mondva a litvánoknak, tényleg nem tartott sokáig kihasználniuk ezt az emberelőnyt. Pedig azért sikerült már egy kettős hátrányt is kibekkelnünk az első harmadban. Fölrakta, Bálint letérdelt, nem látott semmit, és pont azt mondom, hogy 20-ból nem biztos, hogy mind a 20-at belövi. Nagyon jó ütemben is jött ráadásul a lövés, pont akarták ugye a kapust. Néha leporolják. Állandóan emberelőnybe lövöldöznek neki. Újabb magyar lövés, ott a kipattanó, vissza is sikerült elég középre, jaj, de szép volt! Megvan a negyedik magyar találat. Hári János ölelik a társak, hogyha jól látom. Ez amikor nem kell agyatlanul visszapüfölni a kapusba a korongot. Jött egy távoli lövés, kijött előre. Utána még egy oldalirányú mozgás. Majd itt már lehetett volna lehet egy amerikai játékos fogja és ész nélkül vissza. Gyönyörű visszapassz. Ugye Bartal is tette vissza hát mögött testtel. Svéd légiósok egymásnak. Finom.
Nagyon szép És megoldás. egy Svédországban játszó kapusnak. Gyönyörű volt Bartalis passz. Egy az, hogy nem kajakra, Nem a miénk részéről. de agresszív felállás újra 2-3 lövőjátékos el tudnánk hozni. Sikerül is, ott a gól! Magosi! Gyönyörű. Macska egérharc, ahogy felállunk Bulinál, már sugárzik az erő a csapatból. Így felállni, hát touchdownig vittük szinte. Bocsánat, Vas Márton volt az, aki visszatért, az ő 42-esét néztem 82-esnek, szerencsére akkor Vas Marcival minden rendben, ő lőtte ezt a nagyon nagy gólt. Pont felgyűrődött ott a mező, hogy szépen féltérdre rogyott. Hát szépen tér vissza Vas Marci. Volt már bent cserében azóta? Nekem fel sem tűnt sajnos. Nem, én nem láttam bent azóta.